kockáig, oda a betonkockáig. Másik lábadat is, ne csak lögdös. Alakul. Tessék koncentrálni. Nekem van, Jól csinálsz, te jól csinálod. De tessék, látom, a te is lögdösed egyiket. Mind a kettőt emelni. Jár féle Zsófit. Maradjál talán egy helyben. Szóljatok, ha neki mentem valaminek. Gyere, Cuni, errébb. Mindig a jobb oldalon megy. Gyere, lejjebb. Ide, ne csak guruljál rajta, hanem. És akkor még a gördeszkát kipróbálhatjátok. Jó? de még hogy meg Hát még vissza. Na, te már megint itt vagy. Én rád nézek a fényképezőgéppel, és már el is estél. Teti? Teti most már jól megy. Ez az! Te bal bokád a Zsófi!